Gyakorlati tudást, inspiráló embereket akartunk meghívni, akik itt ülnek előttetek, és majd beszélnek a saját gyakorlati tapasztalataitokról, és azt a lehetőséget teremti meg, hogy egy csodálatos helyen tudunk esetleg egymással is beszélgetni, egy közösséget alkotni, és networkingben torkolhat ez az egész. Azt hiszem, hogy ez a legmeghatározóbb lecke, amit tőle kaptam, és ami az egész cégünk működésére és a saját működésemre és a családom működésére is jellemző, hogy alapvetően feladatban gondolkozunk, és nem problémában. Én arra buzdítanék mindenkit, hogy felelősséggel nyúljon a márkája, terméke, cége, szolgáltatása, márkaépítéséhez, mert a márkát nem magunknak, hanem a jövőnek építjük. Én nagykövetségi kötelékben dolgoztam exportfejlesztési területen, és nagyjából ilyen 50 és 100 közé tehető azoknak a magyar márkáknak a száma, akikkel foglalkoztunk külpiaci nyitás szempontjából. Egész egyszerűen az nem lehet cél, hogy sikeres akarok lenni, mert hogy ilyen ez nem az. Tehát az a cél, hogy énekelni szeretnék, rajzolni szeretnék, főzni szeretnék, festeni szeretnék, parfümöt szeretnék alkotni. Azt, mert nekem ez volt a fejemben, hogy én csak szép cipőket akarok tervezni, beindítom a vállalkozást, az majd menni fog. Nem? Nem. És hogy nem lehet hátradőlni. A családi cégeknek ma a világban értékük van, pont azért, mert viszik tovább a tradíciót, mert a hitelességet viszik tovább, visznek egy olyan értéket, ami különleges. Én úgy gondolom, hogy amíg ilyen emberek dolgoznak itthon, márkákon, cégeken, és mutatják az utat és az inspirációt, addig olyan nagy baj nincs.